Sziasztok! Krocsek Attila vagyok, a Blogben vezérigazgatója. Az heti adásunkban, bejelentkezésünkben kicsit rendhagyóak leszünk, ugyanis elhívtam magam mellé Bács Anit, a marketingvezetőnket, aki az elmúlt hónapokban vezeti a marketinget és a kommunikációt a cégben, és egy kicsit ki szeretném kérdezni, hogy mi is történik itt a marketing házatáján, mi történt velünk az elmúlt 3-4 hónapban a közösségi médiában, a marketing területén. Igen, sziasztok, Bács Ani vagyok, és jelenleg én vagyok a Blogbennek a marketing vezetője. Nagyon szerencsés időszakban vehettem át így a marketing vezetői feladatokat így januárban. Nagyon jó időszak volt szerintem ez a platformnyitás. Nagyon szerencsésen alakultak így több változás egyszerre. Összességében szerintem elmondható, hogy egy viszonylag felfele ívelő időszakon vagyunk túl. Egy sokkal kriptósabb, sokkal aktuálisabb kommunikáció vette kezdetét így a Facebook oldalunktól kezdve a legtöbb social media felületünkön. Egyébként a számok is bizonyítják, hogy ezért egy olyan Facebookon 4000 követőről most már inkább 4400-4500 követőnél tartunk, illetve megreformáltuk az utóbbi időszakban a Twitter oldalunkat is, ami azt jelenti, hogy így a blogban nézőpontját azt igazából áthelyeztük így maga a token az ABS Show nézőpontjából, hogy kifejezetten, mivel az ABS Show-ban összpontosulnak a termékek, illetve hogy gyakorlatilag minden tranzakcióból részesül, minden projektből valamiféle módon, ezért úgy gondoltuk, hogy Twitteren megfordítjuk a kommunikációt, és így a token köré helyezzük. És mi lett az eredmény akkor a Twitteren olyan szempontból, hogy alakultak a számok? Kifejezetten jól alakultak a számok, mert ugye már korábban már volt az A-bankkal együttműködésünk, akkor is igen sok követőt sikerült szereznünk, akiknek egy részét sikerült is megtartanunk, viszont az utóbbi kampányt annyira jól sikerült időzítenünk az elmúlt héten, vagy 2 hete, hogy annyira jók voltak az együttállások, hogy nem csak, hogy több mint 2000 követőt szereztünk, most már olyan 7700-nál egy kicsivel több számnál tartunk, hanem összességben az árfolyamra is egy nagyon jó hatással voltak ezek az időzítések. Úgyhogy azt gondolom, hogy így az új követőket is sikerült megfognunk azzal, hogy a token köré építettük fel a kommunikációt, így nem a cégre kell rákeresniük, hanem könnyebben elérhető az ABS Show, akár egy CoinMarketCap-en, egy listázó oldalon, hogy a fókuszt megadtuk, hogy igazából az, hogy mit kellene vásárolniuk, az az ABS Show. Igen, ez mindenképpen tényleg egy nagyon-nagyon jól sikerült, akár pár hét volt az elmúlt hetekben. Szerintem ezt mindenki, az ügyfelek és mi itt a cégben is egyébként nagyon pozitívan láttuk, és nagyon jól sikerült az árstruktúrálás is úgy egyébként összességében a termékeknek. És persze jönni fognak majd az új termékek, és jönnek az új együttműködések. Az egyikről már beszéltünk, ugye, aki a Morze, úgyhogy őnekik azért van nagyon markáns vásárlóerő és meg social médiás együttműködési lehetőség is, tehát ott azt tovább mutat az együttműködés, mint egy egymás termékeinek a bemutatása, hanem hogy akarunk a Morzéval a marketing oldalról. Így van, egyébként pont a napokban kijött az iOS alkalmazása is most már a Morzénak, úgyhogy most már iOS-ra is letölthető, elérhető, úgyhogy most így, hogy már mindkét platformon ott vannak, egy kicsit jobban be tudjuk indítani ezt a fajta kommunikációt, és jobban be tudunk mutatkozni az ő közönségüknek, így, hogy a mi ügyfeleink is most már le tudják tölteni az alkalmazásukat, vagyis hát, hogy mind a két platformnak a használói most már le tudják tölteni az alkalmazást, illetve sokszor beszéltünk már erről, de minél több követő, minél több aktív ügyfelünk van, annál több lehetőség nyílik meg majd akár más partnerekkel, vagy más cégekkel együtt. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon... Ha az elmúlt 3-4 hónapot is jónak értékeljük, akkor az elkövetkező 3-4 hónap, meg akár hosszabb időszak, akkor ez egy még jobb időszak lehet, azt gondolom. Nagyon sok projektről még ugye nem beszélhetünk, de ha már csak a Morzésat is kiemeljük, már ott még a kiaknázatlan lehetőségekben is sok erő rejlik.
Emellett pedig nem terveztünk leállni az új dolgokkal sem. Most is ugye, mint beszéltünk, volt egy kicsit a Facebookon is egy reformálás, a Twitteren is egy reformálás, illetve igazából ez a YouTube-on is megtörtént. A magyar nyelvű kommunikációnkat most már teljes mértékben elkezdtük angolul feliratozni, ahogy ezen a videón is láthatjátok, illetve nagyon tervezzük, aktívan foglalkozunk azzal a kérdéskörrel, hogyan tudnánk ezt megfordítani, hogy angol nyelvű videókkal köszöntsük a közönséget és magyarul feliratozzuk, illetve, hogyha már ilyen kis videókat készítünk, akkor szeretnénk nyitni majd egy TikTok csatorna fele is, hogy akár ott egy újabb, fiatalabb réteget is megszólíthassunk, ezért teljesen más a közeg, akár egy YouTube-on, mint egy TikTokon. Igyekszünk minél több felületen ott lenni és aktívan ott lenni. Na és akkor még a jövőben mi várható ezeken túl? Hát online rendezvényekkel is még készülünk, de lehet, hogy nem is rendezvénynek hívnám összességében, hanem egy rendezvény sorozatoknak, amiknek igazából nagy részt a platformnyitáshoz, Termékekhez kapcsolódó információk. Igen. Lesz egy kicsit mélyebben bemutatva. És nem is általunk bemutatva, de azért túl sok mindent, vagy általunk is bemutatva, igen, de hogy ezért túl sok. Spoilerezni, igen. Szóval, hogyha össze akarom foglalni, akkor azért az látható, hogy az elmúlt hónapokban volt egy nagyon dinamikus növekedés, volt egy célzottabb kommunikáció, a Morzéval való együttműködés keretében egyébként külön-külön nyelvenként is fogunk csoportokat építeni és kommunikálni. Igen, meghallgatjuk a közösségnek az igényeit, ezt nagyon sokszor hallottuk és olvastuk, hogy hát, hogy a magyar és angol nyelv az nem fér meg egymás mellett, és akkor a Morze által még bejött a kínai nyelv is erősen, így igyekszünk arra fókuszálni, hogy a magyar, angol és kínai kommunikációnkat. Szóval mindegyiknek megadjuk a teret és a lehetőséget, és ne zavarják. Ne zavarják egymást, igen, a Bábel óta ezek a körülmények. Úgyhogy ezeket a lehetőségeket szélesítjük, ezek a csoportok egyre nőnek és egyre aktívabbak, ezáltal egyre nagyobb értékközösséget alkotunk, és ezáltal egyre nagyobb piaci súlyunk van, tehát ez mind jó a cégnek, mind jó a cég körüli infrastruktúrának, és egyébként az egész piacnak is. Úgyhogy hát köszönöm szépen ezt a kis rövid összefoglalót, szerintem nagyon szépen pár percben tudtunk tájékoztatást adni, hogy körülbelül mi történik itt a marketing és a social media fronton nálunk. Köszönjük a figyelmeteket, és jövő héten is jelentkezni fogunk. Kérlek, kövessetek minket ezeken a social media platformokon. Köszönöm szépen. Sziasztok! Köszönjük! Sziasztok.